Vivien Fable, ébredj velem! 17. rész. A friss vér harci alakulatának tagjai gúzsba kötve heverésznek a luxusjakt egyik raktárában. Lámpavas ügyel rájuk. A Bella egyik kormányosa vezeti a hajót, egy másik fekete fickó követ bennünket a robbanóanyagokkal megbudjantott motorossal. Körös körül motorcsónakok szelik a vizet, matrózok rikongatnak rajtuk. A helikopter a magasban parádézik, a nap narancsvörös gömként könyököl a vízen, bele lehet nézni, fénye szelíden árad. Mint ha egy hajó kerek ablakán át aranyhegyet bámulnék. Neki dőlök a jakt korlátjának. Körülöttem újra ünnepel a násznép. Az iménti események olyannyira kihozanították őket, hogy nem látják akadályát a további pesgőzésnek. Az újsütetű házasok is túlestek a megrázkódtatáson, miszerint nász éjszakájuk tragikus véget érhetett volna. Az ifjú feleség aranybarna testű, aranyhajú szépség. Delgádót öleli, csókolja, elborítja a hálájával. Azután a kabinjába invitálja a marcon a kommandóst, mondván, hogy a férj is ott lesz. Delgado megrázza szalaggal átkötött Talkó Sofiát, és bármennyire hasonlít Gerard Philip tulipános fanfanjára, bármi nő heroikus fickónak látszik az élettől lüktető reggelben, köszöni, nem kér a kalácsból. Se baj, az ifjú pár megszegi nélküle. Elfogadok egy pohár pezsgőt. A hosszú éjszaka után olyan éhes vagyok, hogy a vércukrom lement a pincébe. Az alkohol tüstént leteper. Valamelyest egykedvűen hallgatom Delgado fejtegetését, amely kezdetben a léha milliómos nőkről szól, később visszatér az elnapolt világ végéhez. Tudod, mi lesz az elkövetkező háborúk tétje? Nem arany, nem néhány kilométerrel odéptor országhatár. Ezeket a háborúkat már azért fogják vinni, hogy megszerezzék egyes folyók forrásvidékét, és azok az országok fogják kirobbantani, amelyekbe máshonnan folynak be a vizek, eleve szennyezetten, megmérgezve. A tiszta forrásokért fogjuk vérünket ontani. Lámpavas esetleg a foglyok belét ontja, minden esetre síri üvöltések hallatszanak a cellává átalakított raktár felől. Nem hallom meg. Louis sem foglalkozik a sakálódítással, mert Delgádót kell ugratnia az elszalasztott alkalomért. Ilyen egy állatot, morogja. Hívja egy nő, hívja a pasi. Egy füst alatt kipróbálhatná. 100 élvezetet minden vonalon. Erre nekiáll azon filózni, hogy mi lesz a tiszta forrásokkal. Mondd csak, Steve, ha Spinko azt mondja, kettesben lesztek, akkor sem sietsz el vele a kabinba? Akkor sem. Feleli Delgado. Összehúzott szemmel bámul a napba. Úgy sejtem, valami más nő lehet eszik lasszilárdság mögött. Louis is megsejti. Azt mondják, állófaroknak nincs lelkiismerete. Delgado vállat von, jelezvén, hogy nem érdekli a téma. Elmerengek a bölcseleten, annál is inkább, mert a lármából ítélve Lámpavas már az 5. foglyot nyúzza meg elevenen. És bár nem engem kérdeztek, felelek. Na, neki az a dolga, hogy álljon. De mivel ez a szerv mégiscsak egy olyan organizmushoz sarjadt, amely fejben végződik, minden további tett annak függvénye, mit tartalmaz a gazdafej. Hogy bírtok éhomra ilyen bölcsek lenni? Kérdezi Louis. Nem tudom tovább tűrtőztetni magam. Elindulok a gyászos hangzavar irányába. Félúton belebotlom Vineba. Lucskos, borostás főnököm rám vigyorog. Lámpavas, mondja, mintha ezzel mindent elmondana. Velünk marad? Firtatom Zordan. Ha rajtam múlik, nem sokáig, morogja. Akkor ráhagyom. Egyedül vonul tovább a kínzatás helyszíne felé. Visszaperdülök a korláthoz, bámulom a lágyan hullámzó vizet. Vörös aranynapfény szörfözik a hullámokon, egyszerre ezer helyen tükröződik fel, majd gurul tova, mintha égő napalmmal öntötték volna végig a tengert. Denisa a hátamhoz simul, ujjait összefűzi a hasamon. Ringatózva állunk, a magam részéről kissé kábán a két korty pezsgőtől. Amúgy az éjszaka meg sem kottyant. Megtörténhet, hogy ezentúl gyakorta felkeresem Csúit egy kis csodaitalért. Vine elsüvít mellettem, meg sem áll a hajó rádiójáig, mint a futtában lasszót dobott volna a nyakamra, követem. Így hát végighallgathatom, amint alig palástolt izgatottsággal visszaparancsolja a helikoptert, mondván, hogy sürgős tennivalónk adódott. Amikor végez, ránézek. Megvan jelen. Lámpavast kirúgom a csapatból, de azt el kell ismernem, mi sosem szedtük volna ki a fiúkból, hol rejtekezik az az átkozott terrorista.
És hol? Érdeklődöm. Az orrunk előtt a város közepén. Fél óránk van, addig várja a fiúk jelentkezését a hírrel, hogy sikerrel elvégezték-e a feladatot. Ha ez a hír késik, szedi a sátorfát, és hű testőrével, Volodyával kéz a kézben elszelel. A bűvszó engem is felvillanyoz. Amikor visszadöbörög a helikopter és a jakt fölé ereszkedik, az első között kapaszkodom fel a hágcsón. Sietve visszavedlek szürke uniformisomba, és percig sem bánkódom, hogy ilyen hamar véget ért a kéjhajózás. A nehézkes szállítóhelikopter 230 kilométeres csúcssebessége versenycsigákat juttat eszünkbe. Szívem szerint ostort pattogtatnék a pilóta feje fölött, jó lehet, elég gondja van a fickónak nélkülem is, hiszen olyan zsúfolt a légtér, mint egy diszkontáruház. Ha Volodya megint elinal előlem, ha megint nagy erővel kifejtett kudarccal végződik a hajsza, nos akkor mi lesz, Bellok? Egyelőre nincs válasz. A helikopter idegtépő bömböléssel lassúdadan rágja át magát a távolságon. Vájn válla mellett belebújok a térképbe. Tiszta sor, a mai épület közelében nem tudunk leszállni, ki kell ugrálni a gépből. Ehhez azonban megfelelő háztetőre lenne szükségünk. Patrick rátapad a rádióra. Alaposan megszervezzük az akciót, amennyire az elméletben lehetséges. Jelen házának teteje nem alkalmas arra, hogy landoljunk rajta. Ezt az információt a kéményseprő cégtől szerezzük meg. A szomszédos épület azonban szeretettel vár minket. Amint fölérünk, szélsebesen kirepülünk a gépből, amely nyomban tovalebben, miközben a párkereső bölömbik a bömbölését hallatja, csepet sem diszkréten. Ekkor már 4 perces késésben vagyunk. Csapatunk egy része kirajzik az épületből, a fiúk elhelyezkednek az utcán, a szemközti ház ormán lépcsőház ablakában, a maradékkal megostromlom a lakást. Halántékig fegyverben, előírásszerűen megrohamozzuk és betörjük az ajtót. Aprólékos óvatossággal helyiségről helyiségre haladunk előre. Meglehetős pompával berendezett kéjlakban bujócskázunk, finom aftershave illat leng a levegőben, alig egy elpesgett hab pattog a kisebb úszómedencére emlékeztető fürdőkád fenekén, és sehol senki. Mit csodálkozom? Jelen eddig is meglepően vakmerőnek bizonyult, igaz, nem a saját bőrét vitte a vására, hanem a borotvált fejű srácokért, és mert volt bőr, bőven, miért adta volna fel egy-két kudarc hatására? Viszont rendkívüli pedantériára val, hogy 10 másodperccel sem később, hajszál pontosan, a megbeszélt várakozása idő leteltével hagyta a rezidenciáját. Kisereglünk az utcára. A helikopterre nem számíthatunk tovább. A légi Brontosaurus kórházba vitte a nyakig láb Fressont, a vállán megsérült mesterlövész. Vájn ugyan összerádiózott néhány járőrkocsit, de sejtelmük sincs merre rohanjunk, tehát elfojtjuk dühünket, hogy agyunk is szóhoz juthasson. De az isteni szikra késik. Egyedül lámpavas átkozódik. Alig a hajtanak ki a repülőtérre, nyilván a vonatot is elkerülik, tűnődik Vine. Ha van eszük, már pedig miért ne lenne, mostanában nem mutatkoznak ilyen helyeken, dekkolni próbálnak valahol. Szövi tovább Louis. Delgado kifulladtan érkezik a hiába ostromolt épület elől. Beszéltem a gondokkal, Jellennek nincs kocsia, taxival mászkált mindenhová, reménytelen. De nézze, mintha ezt a szót várta volna, reménytelen. Felragyogó szemmel rárepül az első arra haladó taxira. Amikor beveti magát az ülésre, már tudom, mi jár a fejében. Utána pattanok. Hölgyem soha nem fárasztja magát azzal, hogy a letámadott féllel legalább ennyit közöljön. Rendőrség. Újba veszi, hogy akárki legyen is, mindenki köteles a kedvében járni. Ezért üdvözítő mosolyt sugároz a meglepett taxisra, és már nyúl is a rádiójáért. Hangja városszerte hallható az utakon. Szendit keresem! Szendi, ha még nem bújtál ágyba, felej! Denise vagyok, derékig szarban! Némi recsegés, ropogás, majd a félelmetes Szendi hangja hallatszik a hangszóróból. Meddig? Derékig. Se baj, húz gumicsizmát. Ides Szendi, rád hallgatnak a kollégáid, mint az anyjukra. 2 pasast kergetünk, csak nemrég ülhettek be egy taxiba. Az egyik szőkehajú, amolyan kefefrizulás alak, lehet vagy 35 éves. Ha igaz, tőkborostás a képe, és megáltalkodott kinézete van. Mit csinált? Kérdezi valaki az éterből. Álmos, szálkás hang. Maga miért hajt? Érdeklődik Deniza, de már mondja is. Otthon kenyérért sír a család, kamaszodnak a srácok, keresik az ideált. Lehet, hogy megtalálják. És maga azon kapja magát, hogy a kölykök leborotváltatták a fejüket, villámot tetováltattak a homlokukra, fegyvert tartanak a párnájuk alatt,
és dupla talmú csizmában járnak, amivel olykor még magát is megrugdossák, ha nagyon szigorkodik. Egy napon pedig ennek a kefehajú fickónak a kezébe kerülnek, és megtanulnak profi módon gyilkolni. Végül persze mindig a fiúk véreznek el a harcmezőn, őket állítják bíróság elé, a fejek pedig új hús után néznek büntetlenül. A fejre vadászik? Kérdezi a szálkás hang. Kettőre is. Denise kikapja Delgado kezéből a felé nyújtott cédulát, és felolvassa jelen jellemzőit. Nos, a másik jelenleg úgy fest, mint egy vidám turista. Elmúlt 60, párszor felvarratta ráncait, meglehetősen üde csecsemő képe van, harmatos saporot vált. Hátrafésült, őszülő szőke haj, halványkék szempár, porcelánfogak, gödör az állon. Világos kék trikót visel. Figyelem, vasalja vagy vasaltatja a pólóját, látszik benne a hajtás, ahogy betette a szekrénybe. Csíkos bermuda nadrágot hord, élire vasaltat. Szőke szőrrel borított lábszár, fehér teniszokni, fehér pumacipő. Egy szóval olyan a tag, mint a most jött volna le a tortáról, amelyen eddig dísz lett. Sandy válaszol. Fiúk, tudjátok, hogy nem vagyok egy csipkés úrilány. Állítsátok elő nekem ezt a tagot, de biztos nagyot alakít a lepedőn, vasalt trikó. Ha ilyen pedáns az ágyban is, érdemes lenne felpróbálni. Valaki beleköhint az éterbe. Szendikém, lehet, hogy az ágyban is a vasalót használja, hogy jobban beleférj az emlékalbumába. Egyébként az imént tettem ki a két palit a Jezsámen utca elején. Talán tudjátok, ott van egy park, a franc tudja a nevét. A palik besétáltak a fák közé. Hátradőlök az ülésen. A taxis kéretlenül indít. Elrugaszkodunk a járda mellől. A lemaradó szürkeruhások nem sokáig merengenek az eseményeken. Bedobálják magukat a várakozó járőrkocsikba, és utánunk csorognak. Ismét szendélyi a szó. Na fiúk, a Jezsámen utca tájékán, töröljétek ki a csipát a szemetekből, vagytok? Vagyok, mondja egy rekettes hang. Teljes intenzitással bámulok ki a fejemből, de egy árva bermudát sem látok. Én is itt bóklászok, jelentkezik egy újabb sofőr, ezúttal nő. Fátyolosra dohányozta a hangját. És ha meglátom őket, takarjam ki a mellemet, hogy el legyenek, amíg ide értek. Erről jut eszembe, mondja Sandy. Tudjátok, meddig tart a szexuális fűtés? Nem tovább, csak amíg lehullik az ipse ruhája, akkor a te szemedről is lehullik a hályog, a rózsaszín. Na, a szerelmi szabad egyetem, morogja a köhintős fickó. Régen élveztünk, Sandy. Akkor most vonódjunk össze az éterben egy nagy, csoportos élvezésre. Megmondom a női hallgatóságnak, mi a legjobb módja annak, hogy véget vessünk egy szerelemnek. Feleségül megyünk a taghoz, és már is semmi közünk egymáshoz. Messze van a Jezsámen utca? Kérdezem a haját régen elvesztett, fényesre dörgölt koponyájú sofőrt. A fickó megfordul, rám vigyorog és bólint. Átveszi a rádiót Denizától. Sandy, szünetelj, ül egy fiú hekus a kocsimban, és kezd elájulni tőled. Ismerem, feleli Sandy, volt már dolgom vele, igazi mimóza lelkületű egyed, de talpik, klassz. Az én utasom viszont apáca, közli a szétdohányzott hangú nő. Kiválóan hallható, amint telefújja füstel a mikrofont. Remek, újjong Sandy, örülök a pompás társaságnak. El kell mondanom, most következett be a férfiaktól való teljes meghasonlásom, a legutóbbinál. Egy, ez az egy, aztán tényleg úgy nézett ki, mint a megmásítratlanul monogám lenne. Hát nem benne találtam az ágyamban, amikor a felesége nem nézett oda. Új hang jelenkezik. Úgy hívják a parkot, hogy Roosevelt. Itt jött ki a két tag a túlvégen, a Fürth utcánál. Kényelmesen bandukolnak, egyik lábukat teszik a másik után. A járőr cirkálón megugrik mögöttünk. Bekapcsolja a forgófényét, amivel annyit ér el a tündöklő napsütésben, mint a reflektorfényben égő gyufával akarná felhívni magára a figyelmet, azután eltűnik egy mellékutcában. Sofőrünk, kis spontán skinhead lehet, ugyancsak a gázra lép. Latba veti a híres taxis agresszivitást. Emelgeti a közelünkben autózók vérnyomását, seper előre a tarka forgalom kígyóban. Sandy belekuncog az éterbe. A Fürth utca másik végénél járok, mindjárt meglátom a palikat. Úgy izgulok, mint az első randim előtt. A fiatalabbik pali is veszélyes. És ráadásul a kövérnőkre bukik, feleli Deniza. Egyébként szenvedélyes alak, csak nemrég próbálta átvágni a torkomat. Na, de Isten azért alkotta olyan kényesre a férfiak legjobb darabját, hogy élethalálharc esetén a nőknek is legyenek esélyeik. Egy szóval, remélem jól tökön rúgtad. Baromi nagy hanzsár volt a kezében, mondja Deniza. Akkor a pali csak hanzsa lehet, a ninzsák meg ninzsárral kaszabolnak. Itt jönnek a hanzsákok, nem rossz csődör, kikezdjek vele? Ne, hadd menjen, tegyél még egy kört, és mesélj, mit látsz. Hát, nem valami izgalmas, amit az utcán látni, de ha látnád a lepedőmet,
Ahány hapsi átfutott az életemen, mindegyik legalább egy spermafoltot hagyott rajta. Ez az utóbbi, ez még arra sem volt képes. Feljött, azt mondta, hoztam egy kis paprikát, főz nekem lecsót. Na jó, alkottam neki egy bográssa valót. És ez maradt emlékül, egy lecsó folt a lepedőmön. A habig bementek egy házba, lakóház lehet, nem is kicsi. Ezzel mit kezdtek? Van annak a háznak száma? Firtatom rossz kedvűen, Deniz a vállára hajolva. Remek, végre hallom a hangodat, feleli Szendi. Egy milliárd közül is megismerném. Tudod, ezt írta fel az orvos. Naponta háromszor, merőkanállal. Fürth utca 66, leparkolok, benyomok egy kávét a termoszból. Ma még ide értek? Meg lehet, morogja sofőrünk. Elhajtunk a zölden pompázó Roosevelt Park mellett. Látjuk az előttünk rohanó rendőrségi cirkálót. Ismeritek a Maggie Bell nevű filozófus nőt? Kérdezi Sandy két hangos korty között. Itt van a kezemben a kötete. Nem megerőltető elolvasni, vékonyka. Azt írja Ehun, az erekció nem összetévesztendő a rigor mortis-szal. Deniz a kaján pillantást vet rám. Ekkor újra megszólal Sandy, ezúttal néhány oktávval magasabb hangon. Szűz Mária és összes apostol, kibudjantak a palika házból, és egyenesen felém tartanak. Ezek beülnek. Szevasz, torkom, most átvágnak. Csend zuhan ránk. Légköri zörejek karistolják a hangszórót. Látjuk, hogy a rendőrségi cirkáló elgurul Sandy olajzöld kocsija mellett, és továbbhajt. A taxi megdöccen, és felénk lódul. A sápat ifjú hölgy mögött megpillantom Volodyát is jellent. Ez utóbbi úgy fest, mint egy rendkívül jóindulatú, kellemes úriember, aki elhatározta, hogy bejárja az idegen várost. Most kellene cselekedni, de nem tehetünk semmit, ha csak nem akarjuk kockára tenni Sandy testi épségét. Talán ha csupán annyiról lenne szó, hogy esetleg megsérülhet a nyelve, bedobnám magam. A sokat próbált taxisok néhányszor kihúzták már egymást az űrből. Ezúttal is kellő rutinnal jelentkezik a mentőötlet. A fátyolos hangú nő szólal meg. Ej, pajtások! Lerohadtam a Roosevelt Parkban. Kéne egy pótgumi, mert az enyém defektes, plusz a bal hátsom. Épp egy apácát viszik a kongresszusra, sürgős a dolog. Isten nevében segítsetek! Úgy mégis pontosan hol fenek lettél meg, menj dörög egy kopott basszus. Hogy hol te vízfejű, a bal hátsó felni ment, egészen pontosan. Ja, Roosevelt Park Sámándob utcai részénél. És végre Szendi. Nyugi nővérem, mindjárt kiúzlak a csőből, az utasaim biztosan megengedik, hogy mentő gumit dobjak neked. Előhúzom a stúkert a tokjából. Sofőrünk kopasz fején gyöngyözik a veríték, amikor a parkot szegélyező peremhez kormányozza a kocsit. Amint kipattanunk és berebbenünk egy bukor mögé, továbbhajt. Sejtem, mit tesznek velünk a feldühödött taxisok, ha szendélyüknek baja esik. Meggörnyedve futásnak eredünk a növényzet rejtekében. Azután lehasalunk. Az olajzöld kocsi éppen előttünk áll meg. Szendi kilép belőle, és még Volodya a frissen élet gyanútól hajtva előrehajol, a rövid hajú lány futásnak ered, és ahogy azt a taxisoknak szóló tévétanfolyamon oktatják, sürgősen fedezék után néz. Elrohanunk egymás mellett. Deniza megáll a kocsi mögött, stukkert szorongat. A magam részéről ugyancsak harciasan markolom az átkozott csődarabot, és a hátsó ablak mellett Volodyára szegezem. Úgy fest, jelen tüstént kikéri magának az inzultust. Harmatos üzletember arca elkomorul, de azután elernyed, testőrére bízza magát. Volodyában nem is csalódik. A zsoldos két követhetetlen mozdulatot tesz, és az ajtó kivágódik, azzal a szándékkal, hogy kiüsse a fegyvert a kezemből. Mivel nem most jöttem Ugandából, röptében bal kézre kapom a stukkert, ami azt illeti ballal sosem próbáltam tüzelni, így mostantól fennáll az a veszély, hogy kiismerhetetlenül fogok lőni, ha netán sor kerül rá. Volodya ugyan jön kifelé a kocsiból, de azért besegítek neki. Elkapom a vállán az inget, és kipenderítem a földre. Deniza a másik oldalon jellent drillezi. A zsoldos lehasal, arcát leteszi az útporába. Két karját a felszólításnak engedve összefonja a tarkóján. Nagyon nem örülök, amikor meghallom a közeledő cirkáló hisztérikus sziréna szólamait. Visszadugdosom a stukkert a tokjába. Fordulj a hátadra, mondom. Volodya megteszi, meg is toldja egy mozdulattal, ahogy számítottam. Mintha macskából lenne, már is talpon áll, és felém lendíti a bal lábát. A hátsó végtagot tüstént követi a jobb mellső. Ez utóbbi belevágtat a gyomromba, de közben magam is cukaharázom, tehát Volodya visszafekszik. Nem heverészik sokáig. Biztosan idegesíti a közeledő járőrkocsi fülsértő muzsikálása. Belefejjel a mellkasomba, jövetmenet beleütközik odakészített alkaromba, megkóstolhatja, milyen kemény a könyököm. Mivel a koponyája edzett acél,
A karom elzsibbad, mint a áramot vezettek volna át rajta. Még a fájdalommal bíbelődöm, kapok egyet a halántékomra. Vérspriccel a szememre, marja a kötőhártyát. Kínomban meglepem egy háromütemű rúgással. Előbb a térdét, majd a gyomrát, végül a halántékát találom el, rövid 10 másodpercek leforgása alatt. Ő is vérzik. Így aztán megfeledkezik a mellettünk fékező kocsiból elősereglő marcon a fegyveresekről. Úgy dönt, puszta kézzel agyonver. Félig meddig meg is valósítja elképzelését. Nem adom fel, jól lehet, olyan érzések lepnek meg, mint ha egy cápa fogsorának piramisai robogtatnák csontjaimat. Szitáló bíbor szín ködön át, olykor felrémlik előttem Patrick Wine vagy Deniza arca. Néha valamelyikük cipője kerül látószögembe. De igazából csak a zsoldos látom, ki puszta kézzel bont falat, belesz kutyát, és ki bár csak pénzért verekszik, ezúttal kivételt tesz, és minő megtiszteltetés velem. A kivételezés folytán kezdek elrongyolódni. Szép az élet talpon, de a muszáj térden is ki lehet bírni. Volodia is leroskad. És vége a szép, jó ízű férfi verekedésnek. Minél közelebb kerülünk a földhöz, annál kegyetlenebb trükköket szed elő a tarsójából. Különös, nem látom az arcát, izmai mozgását figyelem, részleteket fogok fel belőle, azokat, amelyek a veszélyt jelzik. És ekkor, mint a kinyitottak volna egy csapóajtót az agyamban, félbeszakítok egy mozdulatot, a másikkal leütöm a zsoldost. Látom elnyúlni, elernyedni. Felkelek, megrázom a fejem, félrevonulok a többiek szeme elől. Összeszedem magam, megint ugyanaz a rohadt, bénító érzés, kiskertemben vadállat. Orvoshoz kell fordulnom, kezdek széthasadozni. Él bennem egy megrögzött pacifista, mostanában folyton ki akar jönni, ha verekszem egy kicsit, miatta aztán előbb-utóbb tényleg agyonver valaki. Mélyet lélegzem, átkutatom a zsebemet, ujjaimba beleakad egy papír zsebkendő. Lemaszatolom magamról a vért. Átrendezem a vonásaimat. Amikor úgy vélem, hogy megint emberi az ábrázatom, visszafordulok. Jelen az első, akit felfogok. Hátrafésült hajjal, harmatosra borotváltan áll, kezén bilincs. Halványkék trikóján a vasalás hajtásai. Üde, úrias, jól szituált, ha még oly dühös is. Volodia nem mozdul. Wine anyaki artériáját tapogatja. Várom, mikor hajtja a kevelére a fejét, hogy szívdobbanásaiban gyönyörködjék. Véres nyál torlódik össze a számban. Elballagok a bokrokhoz, és kiköpöm. Ellenőrzöm fogaimat. Eszembe jut Quasimodo. Valaha sok évvel ezelőtt, aktív zsarukorában mondta, még a balesete előtti boldog időkben. Már alig van saját fogam. Nincs csontom, ami egyszer el ne tört volna. Most is kallózik az egyik lábujjam, szétment az edzésen. Én már nem csinálom sokáig. És mit ad Isten, valamivel később úgy összetörték, hogy késcsodaként ünnepelhette a puszta életét. Amint tisztességgel összetöredezett, elszántsága is visszatért. Úgy fest, mint aki teljesen elgerbett, de azóta leszámolt az ellenségeivel. És alaposan lelakatolta a lelkében azt a csapóajtót, amelyen át a benne élő pacifista kibegrasszált. Wine felemelkedik Volodia mellől, zsebre vágja a kezét. A szürke uniformis, a fekete haj, a sötét szempár, az arcát befaló borosta összképe, ragyogó pasas, komoran néz. Lehet, hogy van még benne egy hajszálnyi élet, de legfeljebb csak hajszálnyi. Sandy előkerül a bokrokból, körüljárja a kocsiját. Szép munka volt a javából, nem korcoltátok össze a járgányomat. Na, korai volt a dicséret, itt látok egy vércseppet. Inkább ott nézeges, mint a lepedődön, vetem oda. Halljuk a közeledő mentőkocsi víjogását. Sandy átkarolja a derekamat, fújtató mellemre hajtja a fejét, és felmosolyog rám. Alig állsz a lábadon, tudom, mire lenne most sürgős szükséged, hazaviszlek benneteket. Wine int a fejével, és ez azt jelenti, hogy egyetért az ötlettel. Berogyunk a taxiba. Jelen és Volodia alig hűlt helyére. Deniza elfészkeli magát az ajtó melletti zugban. Távolról méreget. Akarod, hogy megálljunk csúinál? Kérdezi két sarokkal később. Amikor csak legyintek, megfogja a kezemet. Ha hirtelen egy bölcsődalt kezdene dúdolni, akkor azt mondhatnám, eltaláltam, mire vágyódom. De nem tesz semmit, csak fogja a kezemet. És egy-két perc múlva lehiggadok, légzésem normális ritmusra vált. Abba marad a fejemben a doppergés. Mi baj? Kérdezi később a zuhany alatt. Hatalmas kortyokkal nyelem a rózsából áradó hideg vizet. Azt hiszem, jóvá tehetetlenül öregszem. Vallom be lányos zavarral. Hozzám simul.
A nyakamba csorduló vízcseppeket habzsolja, némelyiket a hasamig üldözi, olykor még tovább. Azután megállapítja. Egy fenét öregszel. A lelkem, Deniza, mondom komolyan. A lelkem már nem a régi hambas. Nem-e? Nevet rám. Homlokáról zúdulnak alá a szivárvány színcseppek, megtorpannak az állán, majd merészen levetik magukat a mellbimbójára, amely csak újabb trambulin, immár a halálugráshoz a lefolyóba. Nap megy nap után, és te egyre líraibb lelkű pasas leszel. Figyeltelek, nagyon meg akartad verni Valodiát, olyan nagyon, hogy szinte belehaljon, amikor pedig közel jártál a megvalósításhoz, nem vitt rá a lélek, hogy megtedd. Azt hiszed, egyedül te szenvedsz ettől? Ha ez a gátlás hiányozna belőled, nem állhatnál ezen az oldalon. Ezt tesz kontraterroristává. Ha szeretnél fegyvert sütögetni, fejed szétverni, ha buknál a vérre, nem lennél a csapatban. Nem lehetnél. Egyre kevésbé szeretsz verekedni, lődözni, egyre jobb zsaru lesz belőled. Mégis azt hiszem, hogy Dashiell Hammettnek volt igaza, amikor valami hasonlót mondott, a bűnözés és a bűnüldözés egy azon mocskos dollárnak egy-egy oldala. Maun viszont azt mondta, a lélek terhes dolog, és mikor az ember megtalálta magában, elvesztette az édenkertet. Ez a bajod, félsebességgel távolodsz az édenkertől, persze idekinn is lehet élvezetet találni. Didergően kiegyesedő mellbimbója megkarcolja hasamon a bőrt, elzárom a vizet, és mint ha ezzel a mozdulattal egyszer, mint az elmúlt éjszakát, a múlt hetet is messzire hajítottam volna. Valahol a tudatom félig behúzott ajtajában valaki azt súgja, ma még találkozom ezen napok hordalékával, még ma újra szembenézek Valodiával, Doyennel, a többiekkel, de most nem számít. Rájuk csukom az ajtót. Kipenderítem Denizát a köré tekert fürdőlepedőből, felkapom és beviszem a hálószobába. A libanoni cédrus a kihasasodó ablak előtt magasodik, zöld tűleveleivel a levegőt szurkálja. Leteszem hölgyemet az ágyra, mellé hasalok, nézem az arcát. Ujjaim a nyakán sétálgatnak, a szoros láncnak tetsző meccés szélein. Néhányszor megpróbáltam már meglépni érzéseim elől, amelyek meglehetősen aggasztottak. Néhányszor meg is léptem, 4-5 napra, 6 hétre, remélvén, hogy ezek az őrjítő indulatok elhalnak bennem, mert nem bírtam elszenvedni a szerelemhez társuló végtelen féltést. Még nem rájöttem, hogy kapcsolatunk azért ennyire gyötrelmes, mert eloldozhatatlanul mély. Már tudom, nem is aggaszt a sokszorosan összedett érzés, uralom az általa kiváltott indulatokat, letisztult a féltés, de erejéből így sem vesztett, mindössze kikristályosodott. De nézve ezt könnyedebben tudnám megfogalmazni, olyan könnyedén, hogy felületesen nézve nem is lehetne komolyan venni. Felsejlik előttem a tenger mélye, a fejünk fölött tornyosuló, iszonyú teherrel nyomasztó Bella, a feszült percek és a halat szelídítő Deniza. Azután egy régebbi emlékkép azokból az időkből, amikor még harcoltam a szerelemmel, jól lehet, nem azt akartam, hogy ne szeressem többé, beértem volna annyival is, ha kevésbé szeretem. Olyan lehettem, mint a farkas, amelyik megpróbálja lerágni a csapdavasat a lábával együtt. Hát egye fene, itt vagyunk, szeretem. Talán kevésbé szeretném, ha ő nem szeretne ennyire. Ez a kétfelől áramló érzés összefonódik, meghatványozzák egymást, perzselő áramkört hoznak létre, pokolva az elmélettel. Megcsókolom, s mintha eloldoztuk volna magunkat a láncról, belevadulunk áradó érzékeink tűztáncába. Nézni akarom, látom, amint a szeme barnája zöldbe vált. Azután szelíden álomba ringatjuk egymást. Mesére nincs szükségünk. Arra ébredünk, hogy bontják a házat. A kivonult buldózerek számát 10-re satszolom. De nem izgatom fel magam. Pontosan tudom, hogy semmi vész, éppen csak Martin ugrott át pár percre, és fiatalos hévvel ajtókat tépdes fel, vagy ki, hogy a nyomunkra bukkanjon. A hálószoba előtt megtorpan, győz a neveltetése. Bekopog. Úgy is tudom, hogy ott lapultok. Tele van a lakás a ledobált rongyaitokkal. Még aludtam volna, nyöszörgi Deniza. Fényes nappal, méltatlankodik az öcs. Úgy véli, időközben magunkra ráthattunk valami díszterítőt. Benyit. Letelepszik az ágy végében, gondoskodó mozdulattal eligazgatja lábfejemen a lepedőcsücskét. Gratulálok a hősöknek,
Most hallottam a hírt, hogy megmentettétek a partvidéket a biztos pusztulástól. Elfogtátok a főgonoszokat. Azóta már Manny Drézert is letartóztatták. Talán emlékeztek, ő az a rossz csont, aki disznóterveket főzött ki a kormány megbuktatására és egy kis finom új fasiszta hatalom átvételre. És közben ártatlan képpel ostorozta Petrov zsaru minisztert, hogy milyen bénák a hekusai. Innen folytatjuk, legyezgette Néza. Hevesen szeretne felkelni, Martin nem zavartatja magát. Drézer nemrég kijelentette, hogy Tülbugyiban parádézza körül az igazságügyi palotát, ha Petrov netán elfogja a kokó királyt. Hát most Petrov küldött neki a sitre egy csomagot. Az előbb láttam a tévében. Drézer kibontogatta a tenger sok szalagot, majd kihúzott a dobozból egy gyönyör szép flitteres tűrruhácskát és egy pár 45-ös balettcipőt. A kísérő levélben ez állott. Ön sem kisebb fogás, mint a kokó király. Megtartjuk az attrakciót. Az egész világ Drézeren röhög, és akint röhögnek, az bukott ember. Egyébként a Bella megkapta az engedélyt, hogy hazamenjen. Persze, szemetestől. Úgy sejtem, rövidesen újra kezdi Odüsszeiáját. Félő, morgom. Ez a halál természete. Legfeljebb elnapolni lehet, végleg lerázni nem. Halhatatlan. Nem, mint amíg nem láttalak volna benneteket anyaszülten, de azért kimegyek. A konyhában találkozunk. Hoztam némi nyersanyagot valami ebédféléhez. Ezzel Martin kivonszolja a korpuszát a hálószobából. Szűkebb a farmerja, mint ő maga. Nem egészen egy perc múlva utolérem. Végignéz fehér vászonnadrágomon, mesztelen felsőtestemen, és elvigyorodik. Olyan vagy, mint egy illusztráció az évszázad vonat szerencsétlensége című kötetben, de nézze meg a függelék. Nekem most el kell mennem, 2-3 órára mindössze. Hazahoznád Ellát és Tarzant? Semmi ebéd, morogja csalódottan. Annál ízesebb lesz a vacsora. Fáradtnak látszol, jó ember, mondja halkan. Amúgy ő sem panaszkodhat, lóg néhány fekete karika a szeme alatt. De karikás szemmel is döglesztő pasas. Semmi meglepő nincs abban, hogy a lányomat kiborítják a körülötte döngő hölgyrajok. Tegnap éjjel hány bevetésen vett részt a Justitia kommandó? Firtatom. Lenéz a padlóra, onnan a küszöbre, azon is denéz a gyöngyház színláb körmeire. Vállat von. Összegyűjtöttünk még néhány alakot a pornószegletben, azokat, akik besegítettek a nők megerőszakolásában. Szót sem érdemel. Szeretném, ha a jövőben előre értesülnék az akcióitokról, úgy, mint azelőtt. Bár hangom szigorú, ellágyultan akasztjuk össze a tekintetünket, és elvigyorogjuk magunkat. Denise felhördül az ajtóban. Eldobom a petefészkem, megvadulok, ekkora férfi szolidaritás láttán. Holott vad vagy te már enélkül is, dünnyögi Martin. Mellesleg, mi volt ez az alpári szófordulat? Új barátnőre akadt, magyarázom. Taxis, a csaj, és nincs különösebb baja, csak egy kicsit szextébolyodott. Te nem érted Sandyt, förmed rám Denisa. De nincs ebben semmi újság, mert már Daliát sem értetted. Akkora a szívük, mint egy lakókocsi, de színarany. Miután engem helyre tett, végigméri az öcsét. Legfeljebb fél évig kell ebben a szűk farmerban járnod, és maga tehetetlen leszel az ágyban. Sőt, még magaddal is tehetetlen. Miért? Mert amit elkötnek, az elsorvad. Értem, kislánykorodban szoros volt a masné a homlokot körül, és most eredjünk a dolgunkra. Este pedig lakomát csapunk. Legyen húsos, rántott, diós, csokoládé és palacsinta. Nem jó, mondja Denisa. Ilyen kalóriadús kaját reggel kell enni, mert este hízlal. Mert reggel nem hízlal. Neked a kalóriák déltájban kezdenek szaporodni, akár a baktériumok, és estére tele lesz velük minden. Martin feláll, és gondosan megkoreografált, teveszerű ringatózással a nővéréhez slattyog, lehajol hozzá, átkapja a derekát, de, és nem túl finoman az arcába harap. Azért imádlak, közli, szeretet kitörésétől meghatottam, és kifelé indul a lakásból. Denise utána fanyalog. Émeítő vagy, hallod? Továbbá perverz. Martin megáll, mosolyog. Hallottam egy egymást szerető testvérpárról, mivel tudták, hogy szerelmükkel vérfertőznek, minden együttlét után antibiotikumot vettek magukhoz. Tulajdonképpen járhatnál a Lomonoszov Egyetemre, az talán elég messze van. Erőt eszembe, az egyik barátom nemrég megfordult arrafelé. A szállodai fürdőszobában bidét talált. Olyan hihetetlen volt a dolog, hogy nyomban kipróbálta, hát ha csak álmodik. Amint kinyitotta a csapot, jeges víz tört elő a higiénikus szerkezetből, és 600 atmoszféra nyomással a plafonra kente őt. Még ilyet? Ámult Denisa. Nem akármilyen élmény lehet, amikor az embert vizes lábbal segberúgja az atmoszféra.
Az ajtó bevágódik, felteszem a kávéfőzőt a tűzhelyre. Megáltalkodottan bekapcsolom a rádiót. Zenehallgatás közben felöltözöm, magamhoz veszem az irataimat, kulcsaimat, agyamat. A főnök roppant elégedettnek látszik. Nem csoda. A Borgia dinasztia nem látott annyi mérget, amennyi előtte sorakozik apró fiolákban. Óvakodik hozzányúlni, csupán a tekintetével karolja át a zsákmányt. Mit szólsz? Kérdezi. Doyennél találtuk a házkutatás során. Na és? Ezt kerestétek, nem? Mi van szexpapával? Elkomorul, de nem túlzottan. Apoplexia cerebri, megbénult a bal oldala, de lehet, hogy a jobb, beszélni sem tud. Lacó rohan el mellettem, leroskad az íróasztala elé, hátraveti magát a széken, és rápöfékel egy dögletes kaporalra. Tekintetemre tűzöm enervált arcát, majd Danát felé fordulok. Megsajdul a szívem, ismét arra készülök, hogy elhagyjam őket, visszatérjek csapatomhoz. Danád megvastagodott szemhéját gyűrmölve valami strandra való, puha fedelű, összvért olvas, amely félig újság, félig könyv. Limbózom egyet, hogy megtekintsem a borítót. Szivárványszín szerelmes párt látok rajta, szinte hallom az extatikus csók cuppanásait. Hatalmas felirat gyújtja a vágyat a vásárlásra. Ez a sorozat világsiker. Danád felnéz, komoran rám vigyorog. Ne higgy az ajánlásnak, tudod mi ez? Cukrozott takony. Megengedsz néhány mondatot? Rózsaszínű nyelve játékosan kígyózott a bíbor szilvaként lüktető nemi szerben. Tudta, ezért a férfiért hozta világra az anyja. Tudta, bár alig ismerte ezt a remek férfit. Lassan felemelte szempilláit. Danád a két ujja közé csippente a szempilláit, és felrántja a szemhéját. Szemezgetne még, de mivel a főnök kimenekül a szobából, végre hozzáférek Denise asztalához. A mérgeket kerülgetve összeszedem kevésnyi holmimat. Debra érkezik. Ma is gyönyörű. Őszbarna ruhája rátapad az idomaira, néhol egy-egy hasíték jóvoltából látni engedi napsütötte bőrét. A sejmen pár kiló gyöngy csilingel. Oda megy Danáthoz, és kikapja kezéből a füzetet. Máskor szólj, ha el akarod hozni az asztalomról. Gyűjtöm ezt a sorozatot. Már 600 füzetem van. Te ezt el tudod olvasni? Mered rá Danált. Imádom, nem olyan férfiak szerepelnek benne, mint ti. Ezek igazi gentlemanek. Ami azt illeti, valóban valamennyi gödrös állú jóképű nőtlen, és leghőbb vágya, hogy nőül vegye azt az ostoba libát, akit szerzőjük megtett főhősnővé. Mire elolvasod, megtelik a lavor, lehet kiönteni. Egy ilyen románc minimum egy csomagpapír zsebkendőt és két váltás bugyit igényel. Undorító vagy! Bár lenyűgözően bájosak, megvonom tőlük a figyelmemet. Brown doktor tárcsázom. Oliver hangja fanyar, és még jobban elfanyarodik, amikor megtudja, mit akarok tőle. Page, él még, éldegél. Itt ül mellette a barátnője reggeltől estig, lapáttal pakolja bele a lelket, az életkedvet, de hiába. Hallom, megfogtátok a pornó fejedelmet, és az is ágynak esett. Hát ez frusztrál engem ebben a ti piszkos munkátokban. Akivel dolgotok akad, annak annyi. Soha többé nem támad fel az életereje. Soroljam az eseteket? Ne sorold, dünnyögöm. Elismerem, én vagyok a fáraó átka. Akihez hozzányúlok, annak előbb-utóbb vége. Így igaz, morogja a doktor. Erről egyébként beszélünk még. Hétvégén találkozunk Joynál, majd ott visszatérünk a brutalitásotokra, bár lehet, hogy ünneprontó leszek, hiszen az összejövetel apropója a legfrissebb hőstettetek megünneplése. Ez csak ürügy. Valójában téged akarunk látni, felelem, amint leejtem a hallgatót, Debra megjegyzi. Alf és Olin ma este érkezik haza a nyaralásból, rendőri kísérettel. Így hát mindenkit összegyűjtöttél. Valaki még hiányzik, mondom, de nem részletezem. Lacó feltekint a füstfelleg mögött. Nekem is van némi hiányérzetem, Mirello. Jól kifundálta a szökését. Nyilván beásta magát valahol téli álomra, mintha nem lenne elég bajom, keresgethetem őt is. Nincs a fiókodba? Kérdezi Danelt. Ha arra célzol, hogy itt tücsörgök, amikor tenger dolgom van, akkor tudd meg, most is nyomozok. Hajnalban kaptam egy sürgönyt a következő szöveggel. Mit évő legyek a borotva haboddal? Ma holnap beszárad. Rebeka. Ki kell sütnem? Melyik volt Rebeka? Veszek neked egy doboz habot. Ezen nem újjék. Búgja Debra. Ne hamarkodd el, inti Lacó. A végén még rád szárad. A mérgek társaságában megalkotom az összefoglaló jelentést. Elszalad az idő. Alig tűnik fel, hogy a megerőltető munka közepetáján néhány védőruhás, gumikesztyűs, maszkos alak érkezik, és meglehetős tisztelettel összeszedik a fiolákat, majd távoznak. Váladékmentessé tett asztalomon könyökölve,
Végre kiötlöm az utolsó mondatokat, majd átadom az opuszt a titkárnőnek. És azután már tényleg búcsút kell vennem Danaldéktól, öllágyulásomban szóba hozom kedvenc témáját. Idejövet láttam egy fickót, pirosban ment át az útesten, halálveszély közepette, de mit sem vett észre belőle, mert a te könyvedet olvasta. Illő tisztelettel hajtottam át rajta. Danald lesüti a szemét. Körme hegyével az írógép egyik billentyűjét kapargatja. Lacó rám hunyorít, fogai közé harapja a cigarettát, és így szól. Tudsz róla, hogy már is utánozzák Danald stílusát? Mit utánoznának, ha nem lenne neki? Hát semmi, élénkül fel Danald. De vajon az utánzók tudják-e, hogy őket viszont soha senki nem akarja majd másolni? Ilyesmire csak az eredeti késztet, olyanok, mint a börtönbe zárták volna magukat. Kisebb lárma hallatszik a folyosó felől. Az ilyesmi megszokott dolog ebben az intézményben, a lárma azonban nagyobbodik. A hangokból ítélve 20-30 kolléga azon fáradozik, hogy előállítson egy 50 fős gengszterbandát. Mielőtt még kinézhetnénk az ajtó elé, berepül a folyosóról egy alak. Röpte önkéntelen, szőke haja csapzott, és amikor hápogva fennakad Lacó asztalán, hirtelen lehunja fekete szemét. Kisvártatva felnéz, ekkor a lába már elbírja, de a vállát még előre tartja, mint a tüdőszűrésen. Lacó pokoli éles elmélyű fickó, így ennyög. Mirello! Deniza megáll az ajtóban, nekiveti a vállát a toknak, karját összefonja, és bár csikósörőnye kissé ferdénál, ügyesen játszott lezserséggel közli. Bizony, Mirello, megmondja honnan? A kukatárolóból. Éppen kezdtem volna kimenni a kapun, amikor hátulról a nyakamba szakadt. Feltette magában, hogy megfojt, hozzá is kezdett. Rendre kellett utasítanom. Egyedül hoztad be? Kérdezi Lacó tiszteletteljes hangon. Deniza bólint. A Manótól lestem el, mi a teendő az ilyen alakokkal. Bedugtam a csomagtartóba, idegurultunk, előhúztam, felslattyogtunk. Olykor-olykor megpróbált elszaladni. Hallottuk, mondom. Virálló a fal mellett áll, forognak a szemei, zihál lett üdeje. Lacó kirúgja magáról a széket, előkap a fiókjából egy pár bilincset, és elindul felé. Mivel azt hiszi, a fickó a végét járja, könnyedén megközelíti. A következő pillanatban torkára for a kaparácsik. Ez természetesen felingerli. Egy perc múlva Danald a telefonkagylóért nyúl. Hívom a takarítókat, ezt a foltot csak padlókefélővel lehet kiszedni a szőnyegből. Átlépem az ájult Virellót, elmegyek. Deniza marad. Jelen, órákon át beszél. Intelligenciát sugárzó arca nem torzul el, nem csúfítják indulatok. Mozgása kimért, alig-alig gesztikulál. Higgadtan adja elő életfelfogását, ideológiáját, terveit. Mert terveit nem adja fel, akkor sem, ha átmenetileg börtönbe kerül. És mindezek ellenére, szavait hallgatva az az érzésem támad, hogy betévedtem a pszichiátriára. Jelen őrült, de hisz benne. Ez teszi szuggesztívvé. Végül is hatalmas hadsereget szervezett, Drazer politikai és anyagi támogatását élvezte, és bár körözték, ügyesen rejtőzködött. Ki gondolta volna, hogy ebben a divatos, kellemes úriemberben olyan tömeggyilkost kell tisztelnie, aki háború kirobbantásán fáradozik ráérő idejében. Drazer is váltik bizonygatja ártatlanságát. Változatlanul az a véleménye, hogy a gazdaság gondjait, a munkanélküliséget az idegenek kiirtásával lehet megoldani. Logikusan érvel, logikusan gondolkodik. Csak hogy ettől a logikától jönnek az ősz szálak a hajamba, és nem csak nekem, látom Vine és társai arcát. Gyakran elakad a lélegzetük. Megnézem Volodiát a börtönkórházban. Ő is megnéz engem. Rohamosan javul, mondja az orvos. A zsoldos megtoldja még. Ha kijövök innen, találkozunk, kibelezlek, teljesen ingyen. 400 évnyi kőtörésre ítéltek, ha letelt, várlak, felelem. Hazamegyek. Tarzan a nyakamba ugrik, Ella követi. Bevezetőként megérdeklődöm, hogyan telt az idő, míg nem láttuk egymást. A leányzó arcára mosoly terül, elveti magát a nappali kanapéján, könyökét kecsesen a karfára támasztja, lábát kinyújtja. Iris megengedte, hogy Gabriellel játszak. Én pelenkáztam, etettem, de este volt a legjobb, amikor Danád le akart feküdni. Ugyanis Lobó imád a hálószobában aludni, annyira imád, hogy olyankor Danald és Iris sem mehet be, mert a fogait vicsorgatja. Szóval a épségben ágyba akarnak bújni, bevetik a nagy trükköt. Az úgy néz ki, hogy Iris hálóinkben meglapul az ajtó mellett, Danald meg pizsomában kimegy és becsönget. Ettől Lobó olyan lesz, mint egy fúria, és hörögbe kirohan a kertbe. Danald becsapja mögötte az ajtót,
Berohan a hálószobába, ahol Iris már várja, és erre kezdik azt az ajtót is. Lobo örjöng egy órácskát, azután lefekszik a küszöbre. Örültül élveztem. Bólintok. Karba fonom a kezem. Mélyen a szemébe nézek, sarjam vakmerően állja pillantásomat. Voltak jelek, kezdem. Elakadok, megköszörülöm a torkomat. A fenébe, még nem avattam be a leányt a titokba, hogy miként is születik a kisbaba. Legalábbis nem tértünk ki a téma anatómiai részleteire. Így hát könnyű a helyzetem. Szóval bizonyos jelekből és utalásaiból arra következtettem, hogy fel akarod hívni a figyelmemet valamire. Pontosabban szólva, valakire. Ella elneveti magát. Marha nehezen jutsz el a tárgyhoz. Leülök mellé. Meghúzom magam a kanapé túlsó sarkában. Először is a kazetta. Gőzünk sem volt honnan pottyant a házba. Rád persze senki nem gyanakodott. Azután megjegyzéseid az igazgatódról és az ő családi életéről, egyebekről. Végül a Szenny magazin, bekeretezve a feslő bimbó. Miután mindez sikerül elnyöszörögnem, te következel. Már kezdtem azt hinni, hogy csökkent értelmű vagy. A barátnőm Axi Arad teljesen bezsongott tőletek, hogy ti zsarok vagytok. Örökké nyomozást akart játszani. Mivel a szülei rémszigorúan fogják, otthon kezdte. Felfedezte, hogy az apja kazettákat dugdos az íróasztalában. Egyszer, amikor senki nem volt otthon, megnézte az egyiket. Ezt hoztam haza, és kevertem oda Deniz a keze ügyébe. Egész jól beindultatok tőle. Közben Axi rászállt az apjára, gyakran a nyomába eredt, követte. Így fedezte fel a titkos lakást, ahol a hirdetésre jelentkező gyerekeket fogadta. Aztán ellopta a kulcsot. Bementünk a kéglibe, ott találtuk a magazinokat és egy csomó levelet feslőbimbó jeligére. Nem azért mondom, de az erkölcsrendészeten is kellene ezt a lapot forgatni, hamar rájöttek volna, mi folyik itt, hiszen a jelenkezők teljesen értették, mit jelent a jelige. A levelek általában arról szóltak, hogy íróik szívesen szerepelnek pornófilmen, fotón. Axi apja az iskolában nem bántotta a lányokat, a nagyokat néha benfogta, de beérte egy kis véletlen ide-oda nyúlással. Megáll az eszem, mondom bölcsen. Sarjam hátrahúzza sötét haját, és bátorítón rám mosolyog. Jó fej vagy, Daniel. Úgy csinálsz, mintha a szex valami marha nagy tabu lenne. Sokszor dumáltunk róla Denizával, amikor nem voltál itthon. Teljesen tudom, miről van szó. Úgyhogy ennyivel kevesebb dolgod van a nevelésem terén. Különben az iskolában is sokszor téma. Amellett Martin gyakran részesít gyakorlati oktatásban. Azaz látom, hogy nyalatkozik a lányokkal. Tudom, ez csak a smárolás. Mégis miért loptátok el Arad kazettáját? Mert azt akartuk, hogy megtaláljátok és csináljatok valamit. Sajnáltuk azokat a gyerekeket. Azt hiszem, nekik már nem sok örömük lesz a szexben, mire felnőnek. Viszont azt is sejtem, hogy ennek az örömét meg kell őrizni. Arra vágyom, hogy úgy tudjak szeretni, mint Deniza. Lehetőleg olyan pasit, mint amilyen te vagy, Daniel. Érted? Értem, csak egy kicsit szédülök. Szedd össze magad. Axi apja megírta a jelenkezőknek, hogy keressék fel a titkos lakás címén. Ott pedig azt mondta, ő be tudja ajánlani őket filmforgatáshoz, és sok pénzt fognak keresni. Ha kedvesek lesznek hozzá, ez csak a lányokra vonatkozott. Szédült jó, Arat mindkét felén megvajazta a kenyeret. Beszervezte a gyerekeket, nyilván jutalék ellenében, és ráadásul elsőként tette próbára alkalmasságukat. Azután még a készfilmeket is kikölcsönözte, hogy feleveníthesse emlékeit. Töltök egy pohár viszkit, meg is iszom, meg is árt. Megnyugtat a tudat, hogy ilyen remek ember az iskola igazgatód. Ugye? Kérdezi. Ereimben tam-tam dobok szólnak. Arat. Ez volt a név, amely a Szir által megszerzett könyvek egyikében megütötte a szemem. Ettől a pillanattól vált gyanússá Ella, mint a kazetta becsempészésében felelősségre vonható személy. Megcsókolom a gyanúsított homlokát, és kapom az ingemet, cipőmet. Megyek, hűvösre teszem a fickót. Ha Deniza hazajön, főzes meg vele a vacsorát. Ha büntesz, hát büntes, feleli, várántva a leányka. Estére zúg a fejem, és remélem, egy ideig nem kell mocsokba mártóznom. Minden esetre ezzel az üggyel is gazdagítottam ellenségeim táborát. Omlet sosem bocsátja meg nekem a bukását, de némelyik kollégája is hasonlóképpen érez. Sheldon Arat is úgy értékelte leleplezését, mint a csakis miattam került volna veszélybe a családi boldogsága állása. Szóval ez az a nap, amelyen csak a pápa nem átkozott ki. Rossz kedvűen állítom le a kocsit a ház előtt. A kapuban Martin babotlom. Nem szól semmit, viszont megragadja a kezemet és visszavonszol a Mazdához. Kikapja a markomból a kulcsot,
Beül a kormány mögé, indít. Autóvezetés tekintetében az alapoknál tart. Még mindig azt hiszi, hogy az úttest Forma 1-es pálya. 3 hét alatt el tud használni 4 vadonatúj gumit, a kocsi általában tovább bírja néhány nappal. Becsatolom a biztonsági övet, kitámasztom talpamat. Na, mondom, most elmesélheted, mi jött rád. Zavartan kezdi a magyarázkodást, erősen figyelem, hamar megállapítom, hogy ezúttal nem szórakozik, valami nyomja a lelkét. Ilyesmi is csak vele történhet, fényes nappal, a nyílt utcán, tökéletes, csodálatos békességben. Kirakatod bámult, mögötte autók vágtattak. Nem kérdezem, kiről beszél, gyanítom. Csak ilyen regényesen lehet előadni? Hadd folytassam. Az egyik kocsit cirka 120-szal elrepesztett az úton, és éppen akkor unta el magát a hátsó keréken a dísztárcsa. Fogta magát, lepattan, gellert kapott, vitte az energiája. Szóval bezúzta a kirakat üveget. Na és? Hát, talán említettem az elején, hogy ő ott bámészkodott. Mondhatni, az ő fején keresztül zuhant az üvegbe a dísztárcsa. Ne izgulj, nem skalpolta meg. Ha nem? Hát, leterítette, de rendesen. A járók előszedték össze, de mert sehogy sem akarodzott neki kinézni a szemhéja alól, meg egyáltalán végül mentőt hívtak hozzá. Hozzá megyünk a kórházba. Hallgatok. Martin sem szövegel tovább. Jól lehet, kitárgyalhatnánk néhány közhelyet, valószínűleg mindketten imádkozunk magunkban. Azután akvárium derengés, oldott zöld folyosó. Denise hanyat fekszik az ágyban. Karja a takarón. Szemgolyója úszkál a szemhéja mögött, mint a olvasna, sort sor után. Nava és Vazile sápat, tehetetlen. Megint együtt a család. Ez a megszokott alkalom az összejövetelre. Ilyen nincs, morogja Martin. Belép az orvos, hiányzik arcáról a gyógyászati célzatú mosoly, szeme rám villan. Nem megmondtam? Ez a helyzet új helyzet, felelem. A doktor elengedi Denise összetapogatott púzusát, gonterhes arccal körülnéz, majd kimegy. Cserélgetem a lábaimat a testsúlyom alatt. Nava megnyikkan. Mi lesz, ha... Vállat vonok. Denise felnéz, összeráncolja a homlokát, megszemléli a mennyezetet, az ablakban tornyosuló éjszakát, majd felemeli a karját, és a homlokára tapasztja a tenyerét. Az Istenit, mondja keresetlenül, amikor kitapintja a fejére tekert gézturván szélét. Megint ez a migrén. Azután a könyökére támaszkodva felül. Végignéz rajtunk. Szemében felvillan a jól ismert csúfondáros lángocska, szája szélén átkószál egy ideje korán elfojtott mosoly. Visszahanyatlik a párnára. Lehúnyt szemmel pihenget, majd előről kezdi. Megtekinti Navát, Vazilét, Martint. Végül engem. Amikor végig mustrál, hatalmasra tágul a pupillája, csak nem elnyel. Kieresztem a rekeszizmaimat nyomó használt levegőt a tüdőmből, mondhatni megkönnyebbülök. Jó napot, viccent felén, mi újság? Ez érdekel bennünket is, dünnyögi az apja. Remekül sikerült a start, az UFO a levegőbe emelkedett, a narancssárga csíkos marslakok nagyon kedvesek voltak, de a gyomrom kész lett, mert velük együtt nekem is apró lyukacsos kövekkel kellett táplálkoznom. A földi fogadóbizottság elnöke vagyok, édes lányom, mondja Martin. Virágot is hoztam, de a marslakóit felzabálták, mielőtt visszafordultak az UFO-val. A migrénem, nyögi Denise, kinéztem egy kalapot, bár tudtam, hogy sosem fogom hordani, mégis azon voltam, bemegyek érte. Ekkor velem együtt eldőlt a kérdés, most viszont felkelek. Nem okvetlenül muszáj ágyban migrénkedni. De, felelem. Nem, ingatja a fejét, és félő, hogy elrepül a turbánja. Hazamegyek, valami dolgom van otthon. Miféle? Mit tudom én, például tiszták az okniaitok? Ezúttal azonban a doktor sziklaszilárdnak bizonyul. 3 teljes napig. A hétvégi mulatságon már hölgyem is jelen lehet. 3 öltéssel összefogott fejsebét elrejti a csikósörény. Szabadulása örömére fesztelenül vidám, így hát kézről kézre adják. Senki nem hagyja ki, mindenki vele akar csacsacsázni. Végül Oliver Brown doktor is leereszkedik hozzá. Néhány perc múlva Denise a karjaim közé menekül. Lökött ez a pasas, az agyára ment, hogy Paige nem javul, már engem is kárhoztat érte. Szerinte mindannyian brutálisak vagyunk, ellenben az ő IQ-ja. Se baj, hajnaltájt, amikor a doki beül a kocsijába és elfordítja az indítókulcsot, bénító durranások hallatszanak.
Minden irányból füstör elő a kaszniból, füstöl az eleje, a közepe, a vége, ködben úszik az utastér is. Oliver fuldokolva kimenekül a szabadba. Ám akinek kommandósok a barátai, ha még oly brutálisak is, számíthat rájuk. 10 remek férfi rohan elő a házból, 10 hatásos haboltóval, szinte szempillantás alatt. Elárasztják a füstölgő golfot. Oltják Olivert is. Szobrot formáznak belőle, habból. Mire a doki gyanút fog a torony magas ékújával, messze járok Denizával.